Annyira meg vagyunk győződve, hogy valami baj van velünk, hogy meg kell gyógyítsuk magunkat, hogy fel kell dolgozzuk a traumáinkat, hogy foglalkoznunk kell a múltunkkal, és ezáltal gyógyulni, fejlődni. De mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy nincs mit meggyógyítani? Az egész betegségtudat csak egy hiedelem, egy koncepció. A történet, amit javítani vélünk, hitrendszerekből, narratívákból, múltbéli emlékekből áll, amelyek fenntartják a traumába vetett hitünket. A hitet, hogy ami most van, az nem elég jó, hogy el kell érjek valahova, hogy majd egyszer rendben leszek. Ezek mind az elme játékai, hogy fenntartsa magát, fenntartsa az én illúzióját. Ha elhiszed, hogy sérült vagy, minden arról szól, hogy meggyógyíts magad. De mi vagy most a sérült szó nélkül, a trauma szó nélkül? Mi vagy a múlt a jövő nélkül? Ha elveszed a szavakat, kin kell javítani? Ha elveszed a múltat, kin kell javítani? Ha elveszed a jövőt, kin kell javítani? Ha nem lenne szavad a traumára, tudnád érezni, tudnál róla gondolkodni? Bármilyen sztorit, képzelbeli mesét létre lehet hozni a szavakkal. Azaz hangok kombinációjával, amikhez jelentést társítunk. Próbálunk kiutat találni, sokat töprengünk, gondolkozunk, terápiába járunk, ahol megint csak szavakat és koncepciókat használunk, hogy leírjuk a sztorinkat, ezzel csak még jobban megerősítve az én érzetét, a sztoridnak a vákum erejét, és ha mondjuk úgy érzed, hogy meggyógyítottad egy részed, a manapság oly divatos anya és apasebeket például, az elmédnek nem kell 5 perc, és fog találni egy újabb javítandó dolgot. Mintha egy feszültség alatt lévő hordó lennél, amit ha meg is foltoznak az egyik oldalon, a dongák elkezdenek ereszteni a másikon. Ez egy véget nem érő körforgás. Sokan hajkurásszák a megvilágosodást is a gyógyulás reményében, vagy legalábbis azt a koncepciót, azt az elképzelést, azt az elképzelt állapotot, amiben majd minden fájdalmuk megszűnik, kigyógyulnak minden negatívnak felcímkézett állapotból, elzáródnak a fájdalmas gondolatok és érzelmek csapjai. A megvilágosodás azonban nem a tökéletes karakterről, örök boldogságról vagy traumagyógyításról szól. Nem önfejlesztés. Nem egy hit átvétele, nem egy gondolat nélküli állapot, nem egy állandó boldogság, hanem annak a létélménye, hogy nincs mit elérj, mert már most az vagy, már most rendben vagy, és nincs itt senki, akinek fejlődnie, javulnia kéne. Ez a spirituális út vége, a keresés vége. Ez a kereső mentalitás csak fenntartja ezt a soha véget nem érő önfejlesztési csapdát. De az eredeti összeesküvés az, hogy van egyáltalán egy önfejleszteni való én. Hol van ez az én, amit fejleszteni kell? Ha elveszed a múltat és a jövőt, mondom újra, amik amúgy sem valósak, hol van ez az én? Csak egy szó. Az egyetlen oka, hogy ezt nem látod, hogy van egy gondolat, ami elhiszi magáról, hogy igaz. A gondolkodó maga egy gondolat. Nézd rá közvetlen tapasztalatodból. Mi az én most? Hol van az én? Csupán egy koncepció. Bármilyen szót mondunk ki, azt csak még több szóval fogjuk tudni értelmezni. Bármilyen ötletet, jelentést, sztorit alkotnak, az csak kitalált szavak terméke. Nem azt mondom természetesen, hogyha bajod van, akár testi, akár idegrendszeri, hogy ne keress rá megoldást. Azt sem mondom, hogy rejtőzz spirituális állarcok mögé, és hagyd figyelmen kívül a saját hibáid, és ne vállalj ezekért felelősséget. Nem erről van szó. Ez megint egy másik véglet lenne, egy spirituális megkerülés, ahol saját hibáidat spirituális mázzal feded le. De ha állandóan csak ásol magadban, csak egyre több sztorit fogsz találni, egyre több illúziót. Ezzel erősíti meg az elme az én érzetet. Állandóan a múltban vagy a jövőben tart ezzel. Sokan teljesen függővé válnak önmaguk javítgatásától, önismereti junkik lesznek.
Egyik elvonulásról mennek a másikra, egyik könyvet falják a másik után, és mindig találnak valamit, ami még nincs rendben, amire még nem látnak rá, amit még el kell engedni. Nem fogsz felébredni a karakter javítgatásával, mert a karakter csak sztori az elmédben. És amúgy az elme is csupán egy sztori. Egy gondolat, egy szó. A gondolatok csak szavak. Mi a gondolat? Bármi választ adsz erre, az csupán egy újabb gondolat. Gondolatok és szavak visszhangja. Az örök keresés hajtóereje. Jókat lehet nevetni ezen a kozmikus viccen, ha átlátódik a mechanizmus. De mi van most? Mi van előtted? Mit érzel, ha azt mondom, hogy már most minden rendben, és te is rendben vagy? Hogy nincs mit tenni? Milyen testérzeteid vannak, ha ezt hallod? Mi van, ha nincs mit megtalálni? Ha nincs mit megérteni? Ha nincs más, csak ez? Őrülten hangzik, mi? Minden csak egy koncepciócsomag. A keresés, az út, amit be kell járni, és a kereső maga. Csak ez van, ez a közvetlen érzékelés, nem kell keres mást, mert minden, ami azt sugallja, hogy keres, egy gondolat, egy beidegződés, egy önmagát szórakoztató és fenntartó mechanizmus. Az igazság nem lehet ilyen egyszerű, mondod magadnak, gondolom. Kell lennie valami misztériumnak, amiért évtizedeken keresztül kell meditáljak és cölibátusban éljek, hogy meg kell érts valamit, és ahhoz tanulni kell, gyakorolni kell. De hány gondolat kell ahhoz, hogy a milliónyi sejt és szervek működjenek ebben a pillanatban a testedben? Hány gondolat kell ahhoz, hogy egy erdő kialakuljon? Hány gondolat kell a felhőknek az égen, a hullámoknak a tengerben?